Szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Hát újra itt vagyunk, és hát készülvén a karácsonyra. A tegnapi december 13-a hát nem volt egy kis dolog, mert azért úgy gondolom, hogy ez egy régi hagyományokat megidéző nap, és akik szeretnek lucázni, hát azoknak bizony nagyon sok kellék áll a rendelkezésükre ezen a napon. És megmondom őszintén, hogy nagyon sok helyen van, akik még a mai napig tartják ezeket az érdekes ólomöntéses hagyományokat. Hát nálam most erre speciál nem került sor, mert valahogy most, és megmondom őszintén, hogy szoktam, mert vannak olyan kedves ismerősök, akik szeretik, és akkor bizony azért szoktunk december 13-án önteni az új évre olmot, hogy milyen is lesz, de elárulom, hogy nem csak most lehet, hanem december 31-én is ki lehet az olmot önteni, úgyhogy akik lemaradtak róla, azokat nagyon nagy szeretettel várom, akik úgy gondolják, hogy érdekli őket, de fogok is majd róla beszélni, megígérem, még lehet, hogy a jövő heti műsorom folyamán, de először talán inkább maradjunk annál, hogy gyönyörű szép új holdunk volt, amely hát azért amennyire lehet, hogy szép és új dolgokat hoz, hát most aztán nagyon bekáoszolt mindenkinél, mert ugye itt van, hogy tegnap egy nyilas holdunk van, és december 13-án, és ugyanakkor azért egy Vénusz a Skorpióban, hát az megtette a maga hatását, mert pontosan erről szól a mai műsor, tehát tematikusan készültem bele, meg is ígértem, hogy felhozzuk ezt a témát, és pontosan ilyenkor, amikor a félreértések, félreérzések a párkapcsolatokban, amelyek kiderülnek, és hát előfordul az is, hogy egy harmadik személy olykor felbukkan. De mit is jelenthet ez? Na most érdemes egy kicsit elkalandozni magán a témán, hogy mire is gondolok én ezzel, hogy félreérzések? Hogy lehet egy érzelmet félreérezni? Hát kérem szépen, nagyon is egyszerűen lehet félreérezni egy érzelmet. Például én úgy gondolom, hogy akkor, amikor az ember ugye benne van egy kapcsolatban, és aztán vakon szerelmes, vakon hisz a párjának, akár egy hosszú házasságról van szó, egy ideig minden gyönyörűen megy, aztán utána kiderül, hogy mégsem annyira kellemes eseményeket élünk át, és utána átsiklunk rajta, előfordul még az is, hogy megpróbáljuk megérteni a másikat, de viszont kiderül, hogy mégsem ő az igazi. És valamiért az a harmadik belép az életünkbe, és akkor jön elő ez a úgynevezett félreérzés, hogy tulajdonképpen akarom-e, avagy nem akarom-e azt a harmadik személyt. Nem kötelező semmi közelebbinek megtörténni hozzá, de erre szoktuk mondani, hogy nem tudom, hogy szeretem-e, csak valamit érzek, mindahogy ez a bizonyos nóta mondja. De van ilyen, tehát ez az úgynevezett félreérzés, amit nem értünk saját magunkban. Aztán akkor utána ki fog derülni egy idő után, ha okosan cselekszünk, és utána megpróbáljuk okosan kezelni az ma saját magunk lelkivilágát, hogy van-e értelme ennek az egésznek? Hagytunk-e időt saját magunknak arra, hogy saját magunkat megértsük? Na most akkor, amikor a mindennapjainkat egy ilyen kapcsolatban éljük meg, és benne vagyunk egy ilyen házasságban, ilyen kapcsolatban, és hát úgymond be kell, hogy lépjen valakinek az életünkben, hát ez a kényszerítő dolog, hogy megtörténik, és hát semmi nincs véletlenül, nem történik az életünkben, akkor a legokosabb, és higgyék el nekem, hogy a legcélra vezetőbb és a legjobb út mindig az őszinteség. És pontosan ott szokott a dolog elbukni, amikor iszonyú nagy viharok támadnak, és iszonyú nagy problémák tudnak ebből kikerekedni, hogy ezek a félreértések, félreérzések, és
ha már itt a harmadik, akkor egyszerűen sokkal jobban koncentrálódnak, és pontosan ez az egy, ami az a hátulütője a dolognak, hogy nem vagyunk őszinték, nem tudjuk megmondani, egyszerűen nem tudjuk elárulni az érzéseinket. Pedig ez lenne a legjobb, hogyha ebben az esetben, ha megtehetjük, akkor el kell gondolkodni azon, hogy most az illető véget történt-e ez az egész, a harmadik személy véget, vagy pedig miért történt meg ez az egész? Tehát a választ kell keresni, hogy hol a hiba. De higgyék el nekem, hogy általában, hát azt szokták mondani, hogy sokkal könnyebb elválni, vagy megszakítani egy kapcsolatot, ha már egy harmadik is ott van. Aztán van egy része, amikor könnyen megy, van egy része, amikor egyáltalán nem megy, és mégsem megy, de egyáltalán azon kellene legelőször is elgondolkodnunk, hogy miért lépett be ez a harmadik az életünkbe. Hogy tudott belépni az életünkbe ez a valaki, amikor hát azt hittük, hogy jól szeretjük a másikat, vagy egyáltalán miért történt meg ez az egész. Na most a numerológia ebbe is nagyon-nagyon jó ötleteket és zseniális, hogy mondjam, válaszokat tud adni, mert két embernek a horoszkópiában igenis benne van az, hogy, vagyis a numeroszkópiában is benne van az egy és ugyanaz, hogy az emberi kapcsolatokban miért is fordul elő, hogy illeszkedünk-e természetileg egymáshoz, és egyébként is, avagy nem. És az a harmadik személy az életünkbe, ha már belépett, akkor itt a helye-e annak a harmadik személynek az életünkben, avagy nem. Tehát érdemesebb borítani ezért egy kapcsolatot, és mire is utal, mire is tanít minket ez az egész. Tehát nagyon sok mindenen érdemes ilyenkor elgondolkodni, de valahogy, tehát tényleg előfordulnak az életünkben ilyen kisiklások, és akiknek kisiklások fordulnak elő az életében, ott valami nagyon nem jól működik. Ha már be tudott jönni ez a bizonyos harmadik személy egy kapcsolatban. Miután az idő pereg, én úgy gondolom, hogy beszéljük meg, ha valaki van, aki várakozik, és mivel a műsor interaktív, én elárulnám a telefonszámot, 269-0386-os, nem MLD-as telefonszám, amin lehet engem hívni, és várok minden kedves érdeklődőt, akinek az életében előfordult már ilyen, és esetleg megoszta velem a történetét, avagy pedig van kérdése hozzám, és nagyon szívesen válaszolok, tehát nem egy nagy dolog. Itt a legelső kedves telefonáló, nagyon-nagyon nagy szeretettel köszöntöm. Jó estét, kedves! Jó estét, szeretnék kívánok. Kérdezni, a keresztlányom érdekelne. Zsuzsanna, 76-06-08. Június 8. Igen, Medár. Medár napján. Mikor 40 napig esik az eső? Hogy alakul neki a magánélete, úgy a munkahely, ez egy vállalkozás, a magánélete érdekelne. Hát gondoltam, mert elváltak. Na most önt hogyan tisztelhetem? Katalin. Kedves Katalin, hagyj kérdezzek bele, egyedül él a kedves keresztlánya, ha jól értettem, igen. Igen. Hát egyedül van. Gyerekével. Na most elég érdekes a dolog. Hát eléggé szélsőséges évet él át még júniusig. Nem tudom, hogy igen. Miért, de egy 3,5 évvel ezelőtt, majdnem bő 4, dehogyis bő 4, inkább 3, 2,5-3. Mennyi, mi történhetett, amit nem zárt le? Látok egy kapcsolatot, ami egyáltalán nincsen. Válás. Ja. Elváltak, és a vagyonmegosztás még nincs, mert fél. Ennyi ideig nem történt meg a vagyonmegosztás? Igen, nem indította el, igen. Nem akarja a gyereket kitenni az űröknek. Na most elnézést kérek, de ez nekem egy kicsit most még ilyen lila köd, mert az, hogyha valakitől én elválok, az egy dolog.
elválasztanak minket. Utána én úgy tudom, még az én időmben máshogy volt, de viszont a mostani jogban úgy van, hogy történik egy, utána igen. történik, tehát elválnak, és utána pedig jön a vagyonmegosztás. Igen, az egy külön per, és sok illetéket kell befizetni. Igen, ha ő akarja. És hogyha egyáltalán nem akarja, akkor ez a vagyonmegosztás nem is történik meg. Így van pontosan, de ez most pénzfüggő. Igen. Na most mennyi idős a gyermek? 14. Hát az még gyerek. Igen. És ez csak párkapcsolata, vagy egyszerűen... Nagyon ködös dolgokat látok én itt. Ez itt egy nagy igen. káosz, egy nagy zűrzavar, egy nagy beláthatatlan neptunuszi köd, ami átködöli ezt az egész kapcsolatot. Na most, mivel a Szaturnusz az ön keresztlányának a születésnap számából ered, tehát június 8-ai, nézze, mivel ikrek havában született és 8-án nehezen talál társat magának. Hát biztos nagy követelményei vannak, rendkívül okos. Azt nem is vitatnám. Rendkívül sok tehetsége volt. Igen. Nem vitatom, egyáltalán nem igen. vitatom. Kora ellenére bölcs, hanem eléggé pörgős az élete. De ebben az évében, bocsánatot kérek, ebben az évében még nem látnám a párkapcsolatnak az esélyét, hanem majd értem. Egy év múlva. Értem. Egy év múlva. Igen. Ami azt jelenti, nincs az annyira messze, hogy fordul az időszak, tehát nem a naptári évet kell nézni, hanem a júniustól fog váltani az éve a 2024-es időszaka, mert ugye csillagászati évet veszünk. Igen. És az a helyzet, hogy abban az időszakában már esélyes, hogy akkor már valaki belép az életében. Értem. És méghozzá nagyon nagy szerencsével. Az egész éve jól fog neki alakulni. Tehát, de most, bocsánat, hogy így mondom, de higgye el nekem, hogy nem azért beszélek így, mert így szeretnék, hanem én ezt így gondolom. Nagyon sokféle felfogást létezik a numerológiába, én így gondolnám. Aztán, ha ez így jó, nézze, az biztos, hogy június 8-a, június előtt az én meglátásom szerint itt még nem lesz párkapcsolat, nem lép be olyan, nem tud még olyan belépni az életébe, aki olyan hű, de komoly lenne. Utána a másik évben, ahogy fordul az év, utána már úgy látom, hogy az már sokkal jobb lesz. Kértem. Jó, és... hát igen, ettől féltünk, ettől a nagy káosztól, igen, hogy ez ne menjen betegségbe esetleg. Ez egy rendkívül nyugodt, türelmes nő volt, egy nagyon jó kislány. Aztán ez ilyen bevásárlás volt egy narcisztikus pasival. Na most az a helyzet, hogy az, hogy ő elvált, az egy dolog. Hanem itt nagyon sok mindent rendbe kellene tenni. Na most az, hogy valaki narcisztikus, még azon is lehet segíteni, de nézze, zsarolással, butasággal, félelemfelkeltéssel, meg stb. Így nem lehet helyre tenni semmit. Van egy jog, van egy törvény, ami azért működik, és én úgy gondolom, hogy majd körülbelül ezt a vagyonmegosztást is meg kell oldani, mert máshogy nem megy. Ez egy más téma lesz, de az biztos, hogy nem. Tehát ha nem, most nehezebben is talál társat, el fog jönni az idő, amikor társra talál. És az pedig nem most lesz, hanem majd egy év, vagyis hát júniustól. Jó, köszönöm szépen. Én köszönöm szépen. Köszönöm. Örülök, hogy velem volt, és kellemes ünnepeket kívánok önnek. Magának is. Kellemes karácsonyi készülődést. Minden jót kívánok. Haladjunk tovább. Hát valójában így van, hogy azért látják a félreértések, félreérzések egy párkapcsolatban mennyi mindent hagy maga után, tehát sok az elvaratlan szál.
ez az igazság. És a másik pedig az, hogy egy válás után is nagyon nehéz rendet csinálni, ha nincs előre letárgyalva, megbeszélve, becsülettel, őszintén az egész, nem csak az együttélés része, hanem amikor már kenyértörésre kerül a sor, akkor ott is rendet kell rakni. Higgyék el, nekem sokkal könnyebb. Itt a következő kedves hívó, akit nagy szeretettel köszöntök. Jó estét kívánok, kedves Zsuzsa! Jó estét kívánok! Tetszett említeni a Luca napját. Hát így nekem van. Tegnap volt a születésnapom és kerek születésnap. És a jövőmmel kapcsolatban szeretnék érdeklődni. Hát, ha elárulná nekem, Isten éltesse ezzel együtt nagyon sokáig a kerek születésnapján, ami 40, talán... 60. Kerek 60, tehát hát Ibolya ilyen vagyok, ilyen 63, 12. ó 13. Tehát Ibolya, és 1960 mennyi? 63. És december 13-a. Na most, nagyon sokan félnek ettől a 13-ai számtól. Ugye, hát azt el szoktam önöknek mondani, hogy ez egyáltalán, tehát itt azért tudni kell, hogy a 13-as számot ugye a bizánciak, tehát még annak idején szépen a bizánci uralkodás idején, Teodóra császárné idejében kikiabálták egy szerencsétlen számnak, és utána pedig sehol nem lehetett találkozni velük, se a hajókon, se a repülőgépeken, se a szállodákban, se 13. szoba, se 13. emelet, tehát semmi ilyesmi, mert azt hitték, hogy ez hú, de nagy szerencsétlenséget fog okozni. Aztán az egyiptomiak meg erre azt mondták annak idején, hogy hát egyáltalán nem így van, mert mégiscsak Hórusznak a szent száma, miután 4-et ad ki, és az igaz, hogy nem egy könnyű szám, mert hát ugye csak kvadrát, ugye, de mégiscsak, tehát az a szülöttnek az életében általában ez a 13-ai vagy 31-ei születésnap, jó, hogy mindegyiknek más az összetett szám jelentése, de tud hozni olyat, és én is elcsodálkoztam rajta, hogy egy nap Jupiter mitől ennyire nem jó. Tehát tud hozni az életében olyan lezárásokat, többszöri újrakezdéseket, többszöri felállásokat nehéz helyzetből, hogy az ember mindig megpróbál valamit újra kezdeni. És gondolom, ön is így volt már vele. Igen, sajnos, igen. Hát igen ám, csak mindenki máshogy csinálja, itt ebben az egészben így van a kutya elásva, és megmondom, hogy miért. Azért, mivel nem mindegy, hogy miből 13, egy rákjegyből, egy skorpióból 13, vagy éppenséggel, melyik jegyből mutatkozik a számnak az összetétele, de ebben az esetben, mivel ön egy nagyon könnyed nyilas, egy levegős nyilas, mert ugye az Uránusz hát hozza itt a levegőt az ön tüzes világában, és hát a tűz meg a levegő mit csinál ön szerint? Hát ütik egymást. Hát a levegő és a tűz nem vagy létezik. Vagy a levegő, pontosabban a levegőtől ég a tűz. Tehát... Pontosan. A levegőtől ég a tűz, de ugyanakkor el is tudja azt folytani. Igen. Tehát vannak benne érdekességek. Na most rákérdeznék, hogy mi van a magánéletével. Tehát én özvegy vagyok, 7 éve, és hát nagyon mélygyászban vagyok, és nekem nincs hozzátartozom, tehát csak a férjem volt az egyedüli, nincs családom. És hát nem tudom, hogy hogyan tovább. Ibolya, nyilas, nem fog egyedül maradni. Higgy el nekem. Értem. Van nekem most egy pár kapcsolatom, Zsuzsámtól már érdeklődtem is belőle, tehát ez működik ez a pár kapcsolat, hát remélem, hogy kitart. Esetleg mondhatom az illetőnek a nevét. Természetesen, lehet, hát, hogy akkor arról beszélünk. 530722. Ez a kapcsolat megmarad az ön életében, hát egy fiatal orosznárról van szó.
Csak viszont az a helyzet, hogy na most, ha ezt én levezetném önnek, az jó hosszú idő lenne. Igen. De miután hátulzártnak látom a kapcsolatot, hát ez a kapcsolat, ez a baráti kapcsolat megmarad. Nem élnek együtt. Nem. Nem élnek együtt, a későbbiek során még elképzelhető, nem, de a mostani korszakában egy olyan korszaka lesz, hogy nem tudom, változtatott helyet, munkahelyet költözött már? Nem. Fog. Tehát most eljön egy olyan időszak, amikor az ön életében felperdülnek a lehetőségek, felperdülnek azok az kapuk, kinyílnak. És egy olyan merkúri idő jön az ön életében, amiben a Merkur előbbre viszi. Tehát lényegében most nem maga a Merkur bolygó fog ebben segíteni, hanem az az analógia, ami önben ezért benne van. Mert mindegyikünkben a bolygó behatásoknak az analógiája benne vagyunk, mert akkor nem lennénk jegy szerint mindenki prototípus lenne. Hát ez egyáltalán nem. Na most az van, hogy lényegében én azt mondom önnek, hogy így nem marad egyedül. Értem. Így nem marad egyedül. De szóval nem értem, hát ha van egy párkapcsolata, és ez a párkapcsolat, ez nem fog szétmenni. Csak itt az lehet az akadály, hogy távol vannak egymástól. Igen, hát nem is tervezzük, hogy mi összeköltöznénk, tehát ahhoz mindketten eléggé magunknak való emberek vagyunk, úgyhogy... Kérem szépen, maga az Uránusznak a rezgése az, ami mutatja, hogy inkább, tehát mind a két tüzes személynél, mert ugye az oroszlán és a nyilas is egy tüzes jegyhez tartozik, de a 13-a és a 22-e mind a kettő négyet ad ki, csak máshogyan. Én úgy gondolom, hogy ez az úr, aki kívülről jövő csalódások véget nem tudta az életét rendezni úgy, ahogy kellene, hát kikötörnél, csak viszont az a helyzet, hogy nem mindegy, hogy mikor, érti? Igen. Tehát azért egy 60 éves korban az úr az 53-as, tehát... Van 10 évkor különbség. Igen, van 10 évkor különbség, hát akkor ő 70 éves, ha jól értem. Igen, és ő nem is magyar állampolgár, tehát... Ezzel nincs semmi probléma. Csak én azt mondom önnek, hogy azért, ha az ő numeroszkópjába betekintek, akkor egy eléggé ködös időszakot él át most jelenleg, még júliusig, vagy júliusig, bocsánat. Értem. Tehát ott még azért vannak káoszok, nős volt, vagy pedig még? Ő elvált. Kérem szépen, ez az időszaka ennek a férfinek, tehát ennek az úrnak tele van káosszal, tele van problémával, tele van zűrzavarral, és nem is jól érte meg. Ebben az évében megtalálja magát még, de valamilyen szinten, annak ellenére, hogy nem éli meg, az lehet foglalkozás, hivatás, vagy bármi, de a magánéletében akkora köd van, és olyan egy átláthatatlan, elvaratlan, lelkileg elvaratlan dolog, amiből fel kellene, hogy járjon, érti? Tehát ahhoz, hogy ez a kapcsolat jól működjön, ahhoz ennek kellene, hogy megtörténjen. Értem. De nem, ennek ellenére nem fogják egymást elveszteni. Értem. De az ön életében egy jó változás van. Igen. Egy nagyon jó változás van. Hát... Rám férne, mert nehéz volt ez a 7 év, tehát egy nagyon jó férjet elveszíteni, ez maga a pokol. Na most, kedves Ibolya, egy mondattal fogom ezt lezárni, mert az idő csak-csak szalad. Igen. Ez egy dolog, de a jó férjnek, ha el kell menni, akkor mit tud csinálni? Hát igen, semmit. Nem tudom visszahozni, pedig visszahoznám, és csak őt és senki mást. Ezzel mindnyájan így vagyunk. Igen. Hát, nagyon köszönöm. Én azt mondom, hogy nyissunk az új fele, és beszéljünk esetleg egy következő műsorban, várom nagyon-nagyon nagy szeretettel, mert még azért ehhez hozzá tudnék tenni, hogy egy kicsit máshogy fogja fel a dolgot,
És hát kívánok önnek nagyon boldog és áldott karácsonyt. Nagyon kedves, nagyon szépen köszönöm. Hogy ne érezze magát egyedül. Kívánom önnek minden jót, egészséget legfőképp, és minden jót. Ha egészség van, minden van. Utána jöhet a többi. Köszönöm szépen. Én köszönöm, viszont hallásra. Én köszönöm szépen. És hát elszaladt az idő, elszaladt egy sóhajtás és egy pillanat alatt, de jövő héten érdemes lesz velem tartani, akkor megbeszéljük, miután a téli napfordulóról lesz szó, hát 21-e, és hát készülünk a karácsonyra. Én áldott békés ünnepeket kívánok mindenkinek, és kellemes készülődést is. Tartsanak velem, nézzék meg az ismétléseket is, és mindenkit nagyon nagy szeretettel várok. A viszontlátásra!